Köszöntöm kedves nézőinket, Alexandra Mennéje vagyok. Önök Dombóvári magazinunkat látják. A következő témákkal készültünk. Jótékonysági Mici Mackó futás harmadszor rendezte meg a Dombóvári Szivárvány óvoda. Magyarország értékei. Könyvbemutatót tartottak a művelődési házban. 1956-os forradalom és szabadságharc. Méltó megemlékezés Dombóváron. Testületi ülés. 12 napirendi pontban döntöttek. Őrtűz gyúl Dombóváron. Lobogott a tűz a székely autonómiáért. Az idei évben a harmadik alkalom, hogy megrendezték a jótékonysági Mici Mackó futás Dombóváron. Az időjárás is kedvezett a szabadtéri programnak, több százan csatlakoztak a jó hangulatú eseményhez. A Dombóvári Szivárvány óvoda jótékonysági Mici Mackó futásához több százan csatlakoztak. Hogy épüljön ez a közösség, és hogy a gyerekek mozogjanak, érezzenek jól magukat, szülőket, gyerekeket, intézményi dolgozókat közelebb hozzuk egymáshoz, és remekül szórakozzunk. Az 1 kilométeres táv teljesítését követően az óvodások szemmel láthatóan még nem fáradtak el. Nagyon-nagyon szuper ötletnek tartom, már a tavalyi évben is részt vettünk rajta, és idén is előszeretettel támogatjuk az óvodát, ahova már a nagyfiam is járt, és most a picike is, úgyhogy mindenféleképpen nagyon jó ötletnek tartom. A szülők és támogató családtagok, barátok a legfinomabb házi süteményekkel is készültek a délutáni zenés programra. Én már kezdetek óta részt veszek ezen a kezdeményezésen, nagyon-nagyon jó kezdeményezésnek tartom, szülőként is, zenészként is, illetve azt látom a szülőkön és gyerekeken, hogy maximálisan élvezik ezt a Mici Mackó futást. Élvezik mind a sport részét, amikor Kittivel bemelegítenek a futás előtt, illetve élvezik az utána következő buli részét, a zene részét. Próbáltam olyan zenéket hozni, amit ők is ismernek, ugye gyerekdalokat, egy kicsit csárdás stílusban, illetve az ők is táncuknak megfelelően, ritmusoknak megfelelően. A támogató és összetartó szülői közösségnek köszönhetően az óvoda hatékonyabban tud fejlődni. A harmadik jótékonysági Mici Mackó futás történik, zajlik éppen. Nagyon sok kisgyerek és felnőtt szülő eljött, és régi óvodásaink is itt vannak. Van egy szuper szülői közösségünk, akik nem csak hogy szeretnék jól érezni magukat egy ilyen jótékonysági rendezvényen, hanem segítenek mindenben, hogy az óvoda feltételeit egy kicsit javítsuk. És immáron ez a harmadik jótékonysági Mici Mackó futás, de nem csak ez a jótékonysági esemény van, hanem 3 ilyen esemény van, ugye az éves óvodabálunk, illetve a karácsonyi vásár, úgyhogy nagyon lelkesek a szülők, és nagyon pozitívan állnak ahhoz, hogy együtt gondolkodjunk, és együtt tegyünk az óvodáért. Az Öko intézményt látogató picik már várják az év következő nagy eseményét, a karácsonyt, ahol főszerepet kap a fenntarthatóság és újrahasznosítás is. Karácsonyi vásár, ahol a szülők együtt gondolkodnak velünk, készítenek kézműves termékeket, mindenféle sütiket csomagolnak be, és könyveket, használt játékokat árulunk, egy kicsit a fenntarthatóságot is, mert erről is híresek vagyunk, hogy zöld bázis óvoda vagyunk, úgyhogy próbálunk újra hasznosítani. A Művelődési Ház Majoros termében rendezték meg Magyarország cukrászati értékei című könyv bemutatóját, ahol az egyik szerző, Vojtek Éva is jelen volt, valamint Gábor Sándor mestercukrász is közreműködött az eseményen. Vojtek Éva, a könyv egyik szerzője, betekintést nyújtott a magyar cukrászati hagyományok világába, mesélve a könyv megírásának inspirációiról és az édesség kultúra különleges értékeiről. Elmondta, hogyan gyűjtötte össze a tradicionális desszerteket, amelyek generációk óta őrzik a cukrászmesterség hírnevét. Két részből áll a könyvünk. Az első részben a értéktárban szereplő, kimondottan cukrászati témájú tárgyak vagy tehát termékek, vagy pedig cukrászdák kerültek felsorolásra, és a második részben pedig a Magyarország tortái,
amiről most itt örömmel jelenthetem be, hogy a maga a rendezvénysorozat, miután unikális a világon, ez most a kiemelt értéktár bekerült, értéktárba került, és hát pályázunk a Hungarikum elnyerésére is ezzel a rendezvénysorozattal. Cukrászdák kerülnek bemutatásra, cukrász életek kerülnek bemutatásra, ilyen például a Dombóvárhoz kapcsolódó Rákóczi János, illetve cukrász termékek, ilyen a Rigó Jancsi, Somlói Galuska. Nincsenek receptek a könyvben, hanem történetek vannak. Mert arra gondoltunk, hogy aki receptfüzetet akar venni, az majd megveszi, itt inkább a történet az érdekes. És azt tapasztaltam, hogy a világot járva minden országban van minden süteménynek, legalábbis a tradicionális süteményeknek egy-egy története. És nekünk ez úgy nem nagyon alakult ki. Nehéz ezért például a sütemények keletkezését előkeríteni, főleg a régmúlt időkből. Ugye hosszú ideig tartotta magát például az a feltételezés, hogy a zserbó készítette a zserbó szeletet, de ez nem igaz. Nincs bizonyítva, hogy igen, és nincs bizonyítva, hogy nem. Vagy hát ilyen, hogy a somlói galuska, hogy hát az nyilván ott valahol Balatonon azért készült, mert, és akkor mindenki mondott valamit, de nem, az egy fóti cukrászhoz kötődik. Szóval ilyen, hát hogy mondjam, pelmeleket, ahogy a francia mondaná, osztunk meg az olvasóval, és remélem, hogy sok érdekességet és újdonságot fognak találni benne. Az eseményen Gábor Sándor mester cukrász különleges desszert válogatással jelent meg, és elhozta a klasszikus Rákóczi túrós lepényt is, amelynek ízvilága valódi időutazást kínált a vendégek számára. A magyar rapszódia apropója, hogy Rákóczi János itt született a város mellett egy kis pusztán, és mi felkutattuk az eredeti receptet, ez már 10 éves történet, és az szerint kezdtük el sütni a Rákóczi túrós lepényt. Erről nagyon sok cikk jelent meg, sokfele megjelentek erről különböző hírek, elkezdtek jönni buszos csoportok az eredeti lepényt kóstolni, és hát most már oda jutottunk, hogy a Rákóczi túrós lepény az gyakorlatilag kiemelt nemzeti érték, tehát a Hungarikum előszobájába került ez a Rákóczi János vonal. A magyar rapszódia pedig én vállalkozásom, a nejemmel közös vállalkozásunk. Ennek a terméke kizárólag magyar alapanyagokból készült, és hát ez diplomáciai ajándékkal minősítették már több mint 10 éve, és hát ebből lett egy termékcsalád, és hát ezt is most meg tudjuk kóstoltatni a jelenlévőkkel. A könyvet én csak mint szereplő vagyok, gyakorlatilag a főszerkesztő tudta azt, hogy Dombóvárhoz ez a két termék is kötődik, és hát gyakorlatilag a magyar rapszódia, amely bent van a megyei értéktárban is egyébként, tehát, és hát a Rákóczi túros kapcsán is így bekerültünk kétszer ebbe a könyvbe. A program zárásaként a látogatóknak lehetőségük nyílt a könyv megvásárlására, amit Vojtek Éva személyesen dedikált. Az érdeklődők emellett meg is kóstolhatták Gábor Sándor mester cukrász incsiklandó különlegességeit, így a résztvevők ízelítőt kaptak a magyar cukrászat élő hagyományaiból. Országszerte megemlékeztek az 1956-os forradalom és szabadságharc hőseire, akik szembeszálltak a szovjet elnyomással 68 évvel ezelőtt, október 23-án. A következőkben tekintsék meg a dombovári megemlékezésről készült összefoglalónkat. Több száz ember gyűlt össze Dombóvár főterén, hogy tiszteletét rója le az 1956-os hősök előtt. Azt hiszem, hogy az 56-os hősök olyan emberi tulajdonságokkal rendelkeztek, és olyan eszméket képviseltek, amelyeknek mind a mai napig és a jövőre vonatkozóan is mondani valója van. Tehát a kiállás, a bátorság, a hűség, a hazaszeretet, mind-mind olyan szent emberi érték, amelyekre büszkék vagyunk, és amelyeket képviselünk mi is, és remélhetőleg képviselnek az utódaink is.
tisztelet nekik ezért. Köszönjük szépen először is a Tolna megyei szakképzési centrum Apácai Csere János technikumának és kollégiumának, hogy ilyen remek műsort produkáltak itt ma nekünk. Köszönjük szépen igazgató úrnak a beszédét, és nagyon köszönjük a diákoknak ezt a csodálatos megemlékezést, és a zenekarnak ezt a csodálatos hang aláfestést, amivel itt ma meglepnek minket. Azt hiszem, hogy tényleg méltó volt 56-hoz, 56 szellemiségéhez és az 56-os hősök emlékének. Nagyon örülök annak is, hogy ezeken a műsorokon úgy látom egyre többen vannak jelen, egyre több érdeklődő, egyre több dombovári vesz részt rajta, és azt hiszem, hogy ez az egyre erősödő dombovári közösségnek az erejét jelzi. Az apácai diákjai több hete erre az előadásra készültek. A koncepciója a műsornak az igazából az volt, hogy egy kicsit a fiatalok szemén keresztül mutassuk be az ő korosztályokat, tehát a 15-16-17 évesek mit éltek át akkor, hogyan indultak, mi lett velük, mi történt. Ugye különböző sorsok jelentek meg, vagy akik elvesztették a szüleiket, vagy maguk is börtönbe kerültek. Tehát hogyan látták ezt, és ezt azt hiszem, hogy azért is sikerült ennyire jól kivitelezni a diákoknak, mert tényleg nagyszerűek voltak, mert ők is átérezték, tehát ők maguk is átélték. Ugyanaz a korosztály, tehát ugyanolyan problémáik vannak, ugyanúgy fontos a családjuk, ugyanúgy fontos a szabadság ennek a fiatal korosztálynak főleg. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy ezért is lehetett ilyen nagyszerű ez a műsor, mert ők teljesen bele tudták élni magukat ebbe. Bele gondol ilyenkor az ember abba is, hogy vajon mi mit tennénk, hogyha mi is ilyen világban élnénk, és hogy vajon mi tudnánk-e olyan bátran cselekedni, mint ahogyan annó az őseink 56-ban. Az október 23-ai tiszteletadás az 1956-os emlékműnél koszorúzással fejeződött be. Dombóvár város önkormányzatának képviselőtestülete megtartotta a legutóbbi ülését, amelyen több jelentős döntés született. A napirenden szerepeltek többek között az alpolgármester tiszteletdíjának meghatározása és a civil tanácsok megválasztása is. A képviselők összesen 12 napirendi pontban hoztak döntést, számolt be Pintér Szilárd polgármester. Múlt heti alakülés után, ami egy ünnepélyes volt, csak hiszen a képviselők letették az esküjüket, mind a három nemzetiség önkormányzat, Dombárváros képviselő is, döntöttünk úgy, hogy ma folytatjuk tovább a munkát. Sajnos egy váratlan tragikus esemény közbeszólt egy picikét, amit azt gondolom, hogy megemlékeztünk róla, de hát majdnem azt mondtam, hogy méltó módon, hát nem lehet méltó módon, hiszen ez egy tragédia. Mindezek ellenére elkezdtük a munkát, és nyilván ez a hangulat azért rányult a bélyegét az egész testület ülésre. Ma megválasztottuk az alpolgármestert Nagy-Ronic személyébe, felállt a pénzügyi és a humán bizottság is, civil tanácsnokot választottunk. A polgármester kiemelte, hogy a Szent Lukács kórház helyzete szintén fontos téma volt. Az intézmény fennálló működési nehézségei miatt az önkormányzat olyan együttműködési lehetőségeket keres, amelyek biztosítják a kórház színvonalas betegellátását. Természetesen fontos napirendi pont volt, hogy megyei kórház igazgató úr, Kis Zoltán úr itt járt körünkbe, és egy szóbeli tájékoztatást tartott a jelenlegi állapotokról, a jövőbeli elképzelésekről. Nagyon sok ember tart izgalomban, leállított ezt PKI épületének a felújítása, amikor folytatódik. Azt gondolom, hogy erről is kaptunk egy tömör összefoglalót. Nyilván azt gondolom, hogy szörnyű, hogy a megoldás nem látszik, hiszen egy jogi per patvar lett ebből. Ide jött a vállalkozó, elkezdte, december 31-ig nem fejezte be, silány minőségben végezte a munkáját. Tehát nyilván azt gondolom, hogy az igazságszolgáltatás bugyraiba jó néhány évig el lesz a kórház, de nekünk ezen túl kell lépnünk, és azt a megoldást kell keresnünk, hogy milyen forrásban és mikor tudjuk befejezni ezt a beruházást. Illetve az első ütemre már nagyjából azt gondolom, hogy látszik, hogy mennyi forrásra van szükség, de az első és második ütemet én nagyon szeretem, hogyha egybe tudnánk vonni, és az STK épületnek a felújítása ennek mentén egy ütembe elkészülne. Hát nem volt távoli jövőben, hanem valamikor a közeljövőben. Ez egy érvényes közbeszédés szerződés keretében szerződtünk le a céggel, akik az álláspontunk szerint nagyon megkésve kezdték a munkálatokat. Hamar világossá vált, hogy ezt a határidőre nem tudják befejezni. Ez december 31-ével az előző uniós költségvetési ciklus lezárul.
és ez okozta a problémát, mert már láttunk a magyar építőiparban, hogy valaki nem végezze a munkával határ időre, de itt az volt a probléma, hogy elvesztettük a forrás, hogy befejezzük, és ők levonultak innen. Azóta bíróságra vonultunk, ők voltak az első lépők, ők jogerősen a követelésüket elutasította a bíróság, mint egy két héttel ezelőtt. Gyakorlatilag most ott tartunk, hogy ami náluk van előleg, amit felvettek, annak kifizetésére azt jóváhagyta a bíróság, gyakorlatilag most 1,8 millió forintot fizetünk még nekik ki. Ez a elismerten végrehajtott feladatok után. Az izgalmasabb rész most kezdődik, abban vagyunk kereskedve, hogy az így minket ért kárt követeljük rajtuk, hogy ennek mikor lesz végén, ezt nem szeretném megjósolni, mert nem tudom. Az biztos, hogy elképesztő minőségi munkát végeztek, ami el van, idézőben végezve, azt is nagy részt valószínűleg újra meg kell majd csinálni. Ehhez egy igazságügyi szakértőintézeti felmérést kértünk, ez folyamatban van, nyilván ennek birtokában majd a bíróság talán tud dönteni. Pintér Szilárd elmondta, a civil kezdeményezés alapján a közművelődési rendelet, illetve a Dombóvári Kulturális Szolgáltató Központ alapító okiratának módosítására Müller Ádám tett javaslatot az előterjesztésben. Ők egy névváltozásra tettek javaslatot. Dr. Szőke Sándor nevét szeretnék, hogyha viselne helytörténelmi gyűjtemény. Természetesen díszpolgárunkat támogatta a képviselőtestület. Tehát azért az örömben volt egy kis öröm is, hiszen azt mondom, hogy ma ez volt az egyáltalán olyan üdvözítő napjelendi pont, amit örömmel és önként szavaztunk meg. Több olyan határozat is született, amelyek a város költséghatékony és fenntartható működését támogatják. Ezek a döntések várhatóan pozitív hatással lesznek a helyi közösség mindennapi életére, és hozzájárulnak a dombóváriak elégedettségének növeléséhez is. Őrtűz gyúlt a székely autonómiáért. Országszerte, illetve Erdély bizonyos területein ez már hagyománnyá vált minden évben, hogy tisztelegnek a székely szabadság iránti törekvés előtt. Így történt ez Dombóváron is. Az eseményen sokan gyűltek össze. Az őrtűzgyújtás nem más, mint tisztelgés a székely szabadság iránti törekvés előtt. Minden évben megrendezik ezt a fajta eseményt október utolsó vasárnapján, ezzel is kimutatva az összetartozást a székelyek között. Évek óta minden évben október utolsó vasárnapján mi dombavári székelykör megszervezzük az őrtűznek a gyújtását. Azért szervezzük meg, mert igaz, hogy mi itt élünk, Tolna megyében bukovinai székelyek vagyunk, ugye az egyesületünkben vannak erdélyi székelyek is, de nagyon fontos, hogy kifejezzük az együttérzésünket és támogatásunkat a székelyek autonómia törekvésével kapcsolatban. Nagy örömömre szolgál, hogy nem csak a dombovári székelykör tagjai, hanem nagyon sokan olyanok, akik nem székelyek, de fontosnak tartják ezt a támogatást, itt vannak velünk. Mi úgy készültünk, hogy egy kis sütit sütöttünk, meg zakuszkás kenyérre kínáljuk meg egy kis pálinkával a vendégeket. Ez a mi kis meglepetésünk a számukra. Messzebbről is érkeztek a tűzgyújtásra, és nagy örömmel fogadták a találkozást. A Bekecstán Színházzal nem először járunk már Dombóváron. 2017 óta, amikor lehetőségünk nyílik erre, akkor mindig valamilyen pályázat keretében erre kanyarodunk, és hát most már örömmel jövünk, mert mindig egy lelkes közönség fogad minket. Ezen a héten is egy kisebb magyarországi turnén vettünk részt, Budapesten, Bonyhádon és Dombóváron jártunk az együttessel. És hát ez a mai nap ugye különleges volt számunkra is, hiszen a székely autonómiáért gyújtottunk őrtüzet, ezért úgy gondoltuk, hogy hát itt a helyünk, hogy mi is emlékezzünk erre. És hát a mai napon Dombóváron a Művelődési Házban a helység kalapácsa Petőfi Sándor emblematikus művének a táncos adaptációját mutattuk be. És hát mi úgy gondoljuk, hogy kellő sikerrel, hiszen nagy taps fogadta, és örvendünk, hogy ilyen alkalmakkor újra találkozhatunk nem csak a helyi székelykörrel, de a környékbeli bukovinai székelyekkel is, akikkel elég szoros kapcsolatot ápolunk évek óta. Népek országa.
az árjaj, százszor elborítja, ne hagyd elveszni, Erdélyt Istenünk. Köszönöm megtisztelő figyelmüket, Önök Dombovári magazinunkat látták. Viszontlátásra!